Sziasztok! Hát ma vettem a MediaMarktból feleségenek egy ilyen indukciós főzőlapot. Ezt úgy gondoltuk, hogy le is teszteljük. A gázt megszüntetjük. Mindenféle nyelven használati útmutató. Csinálunk rá gyors egy lángost. Szóval szépen már működik. Lángos gyártó, kisiparos. Hát egy kicsit hangos. Na jó. Már azt mondják, belenyúltam a munkájába, már reklamál. Hát bizony benne, hogy ez a márka ez jó lesz. Nem volt valami hű, de drága, de ez egy volt csak a MediaMarkt, úgyhogy nem is tudtam mit csinálni. Ez a Koenig KP1332. Mindenféle szenzoros kütyümüttyök. Majd látjuk, hogy mire lesz jó, vagy mire nem, de úgy érzem, hogy nem lesz ezzel probléma. Sziasztok!